Mind a két szülőm zenész, ott kezdődik, édesapám cimbalomművész, édesanyám középiskolai énektanár és karvezető, úgyhogy a zene az mindig ott volt, tehát én egy cimbalom és egy Bösendorfer zongora mellett nőttem föl. Ezekre igazából már nem nagyon emlékszem, mert ez még a Bartók Béla úti első lakás volt, ahol én megszülettem. Onnan olyan 4-5 éves koromban költöztünk át máshova, el kellett adni a Bösendorfer zongorát, mert nem fért be. Attól ez egy first-air pianinónk volt, ez még mai napig megvan, ezt még ezen kezdtem el zenét írni egyébként, aztán később. Szent Péterrel együtt nőttünk fel, egy közös társasházban laktunk annak idején, és valamikor ez ott a 70-es évek elején történt, amikor ebben a társasházban számos, nagyjából egykorú gyerek lakott együtt, szóval nekünk nagyon vidám gyerekkorunk volt, szinte minden délutánt lent az udvaron töltöttünk együtt. Kellő áhítattal néztünk fel a vagány tót fiúkra, akik ezeknek a csapatos játékoknak általában meghatározó figurái voltak, legyen szó indiánosdiról, vagy akár csak egy sima bujócskáról. Amikor Péter apukája gyakorolt, ugye ő cimbalom művész, akkor ezt az egész társasház részben hallotta. Nem volt ez zavaró, inkább csak egy ilyen különleges, számunkra már természetes hangzás volt, ami ott a mindennapok része volt. Elvitték a bátyámat trombitálni, nagyon gyorsan bekerült ott a fúvószenekarba, és egy alkalommal elmentünk érte, valahol siettünk, és engem úgy mellbe vágott az a zene, ami kiszűrődött így az ajtón keresztül. Az Alga utcai nevelő otthonban volt egyébként a próba, ott tartották a fúvós órákat, és akkor engem így ilyen elementáris erővel ért az, hogy több szólamban szól. Nyilván valami egyszerű indulót játszottak, de engem ez lenyűgözött, hogy van egy dallam, meg egy másik dallam, és ezek együtt milyen jól szólnak, és akkor mondtam, hogy jó, akkor én meg dobolni akarok, és akkor a szüleim azt mondták, hogy rendben. És tulajdonképpen innen datálódik az én zenész kezdetem, vagy pályám. Hát itt vagyunk a Konziban, ahol én 6 évet töltöttem életemből, szerintem a legfontosabb 6 évet 14 és 20 éves korom között. Az az érdekesség, hogy akkor újították fel az épületet, úgyhogy az első nap, amikor bejöttünk, még nem is az ajtón lehetett bejönni, hanem egy ablakon. Ott volt egy idéglenes bejárat. És valahogy azt nézem, hogy összementek a termek, ez olyan szörnyű érzés, hogy minden kisebb, mint amire így emlékeztem, arra emlékeztem, hogy ilyen nagy termek voltak, és rengeteg bolondságot csináltunk, néhány nagyobbat, néhány kisebbet, de nagyon jól tűrték, nagyon szerettem ide járni, mert nagyon jó fejek voltak a tanárok. Tehát Varnus Szavér volt az egyik osztálytársam, aki annyi tömjént hozott magával, és egyik szünetben meggyújtottuk egy hamutartóban, akkor még lehetett a tanároknak dohányozni a teremben. Volt egy hamutartó, meggyújtottuk ajtókat, ablakokat, becsuktuk, és megvártuk a 15 perces szünet végét, addigra, amikor bejött a tanár, szó szerint nem látott semmit, tehát el lehet képzelni ezt a... gyakorlatilag a bazilikát ki lehetett volna füstölni vele, olyan mennyiség tömjént égettünk itt. És emlékeim szerint én itt ültem. Hátul, akkor ez nagyon hátulnak tűnt. Jaj! Minden teremben volt akkor is zongora, és persze szigorúan tilos volt zongorázni szünetbe, de ezt egyikünk se tartotta be. Hát mert itt tanultuk meg a korabeli slágereket, Koráltól Omegáig, LGT-ig, és akkor ment a tévébe a Sandokan című szörnyű sorozat, és annak a zenéjét játszottuk egyik szünetbe hatkezesbe, illetve három trombitával kiegészítve, nyitott ablaknál, és hát nem tudtuk, hogy alattunk éppen igazgató úr tárgyal valakivel, úgyhogy életem egyik legizgalmasabb igazgatója, ugyanis zenélésével zavarta az iskola rendjét, ez van beírva, és ezért igazgatói intőbe részesítem. Azért jártam 6 évet ide, mert 4 évet ütősként végeztem, abból is érettségiztem, és aztán 2 évvel később kezdtem a zeneszerzést, úgyhogy volt 2 olyan évem, amikor már csak néhány zeneórára kellett bejönni egy héten. Többi időm az teljesen az enyém volt, azt csináltam, amit akartam. Leginkább persze zenét írtam, meg csavarogtam, meg moziba jártam. Volt olyan nap, hogy 3 filmet néztünk meg egymás után, ki se jöttünk a teremből. Tudtunk olyan értelemben is együtt lenni, hogy koncertekre járni, más dolgokat nézni, esetleg filmeket, színházi történeteket, ami azt gondolom, hogy nekem az egyik legkultúrához és szabadon választott kultúra, ami lehet, hogy ez egy kicsit furcsa kifejezés, tehát más az, amikor az ember már benne van egy kerékvágásban és tudja, hogy mit kell néznie és csinálni ahhoz, hogy
pályáján haladjon, akkor ez még egy sokkal szabadabb volt, és ebben a periódusban tudtunk ott igen sok időt együtt tölteni. Együtt estünk át azokon a fázisokon, a különböző stílusgyakorlatokon, kezdve az egyéni saját kompozíciók megismerésén, kibeszélésén, vagy esetleg arról, hogy mondtam, ezekben a beszélgetésekben ez is belefolyt, hogy akkor erről ki mit gondolt. Mi szerettünk órára járni, tehát azóta héten az a két délután, amire készültünk egész héten, hogy megmutassuk, hogy mit írtunk, hogy lássa Balázs, hogy én már megint milyen jó zeneszerző vagyok, a Balázs gondolom meg ugyanezt, hogy én lássam, hogy most ezen a héten ő főzött le engem. Tehát kicsit, nem kicsit, nagyon húztuk egymást fölfelé. Effektíve az a pont, amikor én ezt a darabot eldirigáltam, az onnantól kezdett el változni az életem abba az irányba, hogy aztán karmester legyek. Kocsár Miklós, muszáj mondanom, ugye ő volt az első tanárom, és az volt benne a fantasztikus, hogy amikor tanított, mi nem vettük észre, hogy tanít minket. Mi jártunk hozzá órára, mutattunk darabokat, ő megkritizálta, elmondta, mi nem jó, és évekkel később tudatosult bennem, akkor én is elkezdtem tanítani, hogy ő milyen szisztematikusan fölépített rendszerben tanított minket, ami akkor nem tűnt fel egy pillanatig, és csak aztán végig gondoltam arra 4 évre, és kiderült, hogy minden tudatosan volt benne, ami nekem véletlenszerűnek tűnt akár. És ő nagyon éles látó volt, tehát ugye az ember, amikor komponál, hát főleg kamaszként, akkor pontosan tudja, hogy vannak ütemek, amik, vagy átkötések két zenei anyag között, ami nem annyira sikerül, de hát végül is hangosan játszom, meg gyorsan, akkor majd nem veszi észre senki, és ő ezekre így tudott rámutatni, hogy itt a hiba a darabban, tehát nagyon, nagyon jó szeme volt ezekhez. Ő jellemzően egy nagyon lehet, hogy ez egy jó szó, hogy egy nagyon befogadó ember. A szónak abban az értelme, hogy soha nem akart, nem gondolta azt, hogy neki zeneszerzés tanárként a saját stílusát, vagy a saját elképzeléseit kellene rászorítani bárkire. Volt egy olyan fajta iskola, amit ő ugye Farkas Ferenctől, az ő professzorától tanulva próbált átadni, amely állt bizonyos stílusgyakorlatok vonalából, amit meg kellett csinálni, és abból, hogy mindenkinek igazából, ami egy nagyon-nagyon fontos történet, a saját nyelvének a megtalálását próbálta átadni. 9-3-8. Hát ott leszünk. Sokáig nem találkoztunk, egy olyan 15 évig körülbelül, utána pedig azóta rendszeresen 4-5 évente megszervezünk, majdnem mindenki el szokott jönni, jó hangulatban szoktak telni. Igazság az, hogy van, akitől nagyon messzire kerültünk, van, aki Stuttgartban él, és van olyan, akikkel meg napi kapcsolatban állunk, tehát nagyon heterogén. Kicsit ilyen szempontból ez a szakma más, mint egy általában egy gimnázium érettségi találkozó, ahol 40-40 fel is spiccelnek szét, hiszen azért ez egy kis szakma. Aki Pest környékén maradt, az nyilván mindenki ismeri a másikat, tudja, hogy mit csinál, melyik suliban tanít, melyik zenekarban játszik. De érdekes volt az első találkozás igazából. Nagyon meglepő volt, hogy ki hogy változott meg ez alatt a 15-20 év alatt. Itt mögöttünk van a nagy terem, akkor még nyilván nem Ferencsik teremnek hívták, hiszen Ferencsik János még élt. Arról volt híres számunkra, egyrészt, hogy hatalmas nagynak tűnt akkoriban. Itt folytak a vizsgák, a felvételi vizsgák, a félévi és a érettségi vizsgák is, és volt egy zongor, ami le volt lakatolva, és csak Kocsis Zoltán játszhatott rajta, úgyhogy ez egy különleges hangszer volt. Már így felnőtt fejjel tudom, hogy milyen elképesztő szerencsés vagyok, hogy 14 éves korom óta tudom a célt, hogy mi az, ami érdekel a világban is. És igazából minden, nagyon sokféle dolgot csináltam, megcsinálok, de igazából minden a zeneszerzésről szól valamilyen módon. A filmezés épp úgy, mint a regényírás, vagy szóval minden igazából. Simán bejutottam a Zeneakadémiára, ma már tudom, hogy ott is milyen szerencsém volt, mert nagyon sokan jelentkeztünk, és nagyon kevés hely volt. Akkor még nagyon menő dolog volt a karmester és a zeneszerzői pálya, tehát nem is tudom, 20-30-an jelentkeztünk arra 2-3 helyre, ami volt, és akkor Petrovics Emilhez kerültem. Da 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 da
1990-ben diplomáztam, 91-ben kaptunk egy felkérést fiatal zeneszerzők, tehát akkoriban diplomázott zeneszerzők, talán 60, hogy a következő a 92-es, ha jól emlékszem, 92-es debreceni kórusversenyre írjunk új műveket. Összeültünk Petrovics Emil lakásán, ott volt Kocsár Miklós, Párka István, és tulajdonképpen beosztottuk, hogy ki melyik kategóriába ír darabot, rám a leánykar jutott, és egy Vörös Sándor verset írtam meg, le kellett adni, elfogadták, stb. Lényeg, hogy jött a próba időszak, kaptam táviratot, menjek próbát hallgatni. Szóval eljutottam Debrecenbe, és ott találkoztam a Kölcsei kórussal, egy amatőr kórus volt, Tamási László karnagy vezette, és valahogy így első perctől kialakult egy nagyon jó barátság, és nagyon szerették a darabot, de úgy őszintén, és akkor kértek újabbakat, és akkor sorban mutatták be a műveimet. Volt, hogy évente 2-3-at, és ezt vitték is magukkal mindenhol koncertezni, és egy új hang volt, így a többi karnagy kórus elkezdte nézni, mi ez a darab, ad kölcsön, Kottát, és akkor így lettem ismert tulajdonképpen a szakmában. Akik megmakacsoltam magam, és nem voltam hajlandó csak és kizárólag magyarul írni. De hát az élet itt is közben szólt, megkaptam egy felkérést Szegedről, akkor még azt sem tudtam, merre van Szeged, szóval kaptam egy felkérést, hogy a kortárs, a egyházzenei hónap számára írjak egy művet, Dómba lesz a bemutató. És hát akkor feladtam az elveimet, és írtam egy latin nyelvű kórusművet, és úgyhogy és hát akkor attól kezdve már nem volt megállás, ugye az ember egyszer már megszegi a saját szabályait, akkor már ment ez. És hát teljesen nyilvánvaló valóban, hogyha külföld felé gondolkodik az ember, azt akarja, hogy külföldön is énekeljék, akkor nem lehet magyar nyelvűt írni, ez elég nagy baj. De hát ez tény, tehát hogyha az ember azt akarja, hogy Japánban, New Yorkban és nem tudom hol is énekeljék a művét, akkor latinul kell írni. Dylan Thomas Ébren álmunk erdejében, vagy Mi erdünk alján című rádiójátékából csinálunk egy zenés darabot, de hát nagyon kevés pénz volt rá, meg igazából szorgalmi feladat volt, és mondtam, erre pont kell egy pályakezdő zeneszerző, aki nem befutott, még nem nagy sztár, és hajlandó félig meddig barátságból írni nekünk zenét, és ez volt az első közös munkánk, ez olyan 35 éve volt, és aztán együtt maradtunk. Jól megértettük egymást, jókat röhögtünk, még zenéltünk is együtt, mert a színművészeti, akkor még főiskolán volt egy ilyen punk fesztivál, és ott valami Balaton együttes nótát két gitárral énekeltünk, és együtt nőttünk fel, együtt aglegénykedtünk, együtt lett, nagyjából együtt nősültünk gyerekeink, tehát hogy így végül is így az életünk így párhuzamosan futott, és közben hál' Istennek nagyon sok szép munkát csináltunk együtt. De a Dylan Thomas mondtam, hogy kéne egy olyan zenét csinálni, egy zeneművet, hogy az emberek alszanak, és az emberi horkolásokból, nyögésekből, szuszogásokból kottánzol le nekem egy valcert, amire aztán táncolnak az alvók. És akkor ő leírta, hogy és akkor ebből lett egy horkoló valcer. Nagyon szeretem az ő zeneszerzőségét, mert nem valami elvont és ilyen nem tudom micsoda, hanem mindig nagyon szereti, ha a közönséghez eljut a dolog. A kórusműve is olyanok, tehát nagyon emészthető. És valahogy szerintem van olyan zeneszerző, akiben van egy zeneszerző exhibicionizmus, és ő ilyen. Tehát ő nagyon szerette, amikor sikeres előadásokban, mint egy operettszerzőnek megtapsolják a dalait. Évekig nem akartam tanítani, mert azt mondtam, hogy nekem túl jó tanáraim voltak ahhoz, hogy én tanítsak, tehát én közelükbe se tudok jutni, de amikor az ember megszületik a gyereke, akkor rájön, hogy valami munkát mégiscsak kell találni, és a tanítást talált meg elsőnek. A tanítás az pont olyan dolog volt, mint a kóruszene. Én nem szerettem a kóruszenét, aztán mégis úgy alakult az életem, hogy mit tudom én, közel 80 kórus, mivel a hátam mögött
sokan kórzene szerzőnek tartanak, és a tanítani se szerettem volna soha igazából, és végül is most egyetemi tanár vagyok, tehát hogy vannak az életben olyan dolgok, amiket nem akar az ember, és aztán mégis úgy hozza a sors. És persze, ha már úgy hozta, akkor nem tiltakozunk ellene olyan nagyon, hanem megpróbáljuk jót csinálni. Óbudai társas körben dolgoztam, itt, ahol most beszélgetünk, amikor fölhívott Madarász Iván, az volt az első mondat, hogy ne mondjál elsőre nemet. Mondom, jó, de mire nem mondjak nemet? Mondta, hogy most keresték meg őt Szegedről, a Szegedi Zeneművészeti Karról, hogy keresnek egy zeneszerzőt, aki ott fölépítene egy elmélet tanszéket, és rám gondolt. És akkor nem mondtam elsőre nemet, hanem lementem, megnéztem, körülnéztem, mondtam, hogy próbáljuk ki, és akkor végül is ott ragadtam. Péter tanszékvezető, én mellette voltam dékán helyettes, és éveken keresztül dolgoztunk együtt a legteljesebb egyetértésbe, és tényleg csak azt tudom mondani, hogy a kollégák akkor az irodában, a lányok is nagyon szerették, mert megbízik mindenki, mert kiosztotta a feladatot, és onnantól kezdve mindenki csinálta a maga dolgát. Volt egy szerzői estje Szegeden, következő év márciusában, és megkért, hogyha azon én szerepelnék, és eljátszanám a rapszódiáját, meg hogyha van valami tehetséges tanítványom, akkor a Duo Concertante című művét, amit két hegedűre írott. És akkor gondolkodtam, hogy melyik tanítványommal játszom el, és akkor nem tudom, hogy milyen sugallatra. Előtte levő évben éppen az utolsó helyen csusszant be Farkas Erzsi kedves tanítványom, és valahogy őt választottam. Hát akkora siker volt, hogy tényleg nagyon megszerettük a darabot, és szinte nehéz elképzelni, hogy az elmúlt években 26-szor adtuk elő ezt a művet. Hát ahogy a mesében van, tehát hogy az ugye a tényleg teljesen váratlanul ért. Tehát én meg voltam ott győződve, hogy bárki lehet dékán, én biztos nem egy évvel azután, hogy oda kerültem, tehát miért én lennék. De végülis elég biztosan nyertem ezt a dékán választást, és nem is bántam meg soha, tehát hogy belevágtam ebbe a nagy kalandba. Ez egy igazi nagy kaland volt, 2-3 év az életemből. Személyesen akkor ismertem meg, amikor a Szegedi Tudományegyetem zeneművészeti karának dékánja lett. És valami ilyen alkalomból találkoztunk, hogy a város nagy zeneművészeti együttesével, a szimfonikus zenekarral természetes, hogy kapcsolatot akart kialakítani, és azt hiszem, hogy valahogy így jöttünk össze. Érdekes módon már azelőtt egy kompozíciót rendeltünk tőle, tehát akkor még személyesen nem is találkoztunk, és már korábban egy zenekari darabját is dirigáltam. Szellemesek és nagyon szerethetők azok a kompozíciók, amiket ő írt, kiváló prozódiai érzékkel, és már a szövegválasztásból is kiderül az a fajta műveltség, ami aztán a zenekari darabokban is tükröződik. Az első darab a Téli rege volt, és az előbb mondtam, hogy a irodalmi műveltség is jellemző Péterre. Hát nyilván ez a cím, ha nem is közvetlenül, de utalhat Shakespeare-re is. És az a darab, amit már a mi felkérésünkre írt, az pedig a Prospero címet viseli még inkább egyértelműen Shakespeare inspirációval. Azt gondolom, hogy az a szakmai barátság, amire én ma nagyon büszke vagyok, az kicsivel később indult el úgy igazán, egészen pontosan 2009-ben, amikor az 5. Kodály Zoltán magyar kórus versenyre mentünk a Marcibányi téri Kodály iskola kórusával. Abban az évben Péternek a művét énekelte minden kórus kötelező műként, és Péter ott is ült a zsűriben. Büszkén állíthatom, hogy mi ezt a versenyt megnyertük, és ezután
alakultott ki egy ilyen kötetlen beszélgetés sokakkal, és akkor Péterrel sokat beszélgettünk a gyerekkórusokról, az ifjúsági kórusokról, kortárs zenéről, és azt gondolom talán ennek a beszélgetésnek az eredményeként egyszer csak megszületett az Ave Verum Corpus című kórusmű, amit Péter a mi kórusunknak ajánlott. Akkor még egyikünk se tudta, hogy ezzel egy elég hosszú sorozat indul el, de ez a mű, ez kiemelt szerepet játszik azóta is a kórus életében. Éppen egy évig Debrecenben tanítottam az ottani főiskolán, amikor egy szünetben beszélgettem Dalóczi Katával, aki a Költségi Kórusban énekelt, akkor majd mesélek, Költségi Kórus, hogy miért volt fontos az életemben. Debrecenben ő meg az egyetemen egy másik karon tanított, és együtt ebédeltünk talán, és meséltem neki, hogy valamelyik művem kötelező mű lesz a következő nyári Bartók kórusversenyen, és akkor ő meg azt mondta, hogy tudod, mit most kéne csinálnunk, egy Kotta kiadót, hogy legyen, aki kiadja ezt a művet, és ez jó ötlet volt, hogy akkor ne a fénymásolatba terjedjen, hogy adjuk ki, és akkor nagyjából azt is tudom, hogy hol a nagy erdő szélén egy padon alapítottuk meg így, vagy találtuk ki a kiadót. És olyan viszonyban vagyok a szerzőkkel, hogy face-to-face ismerjük egymást, beszélgetünk, stb. És ez meg is maradt, ez a személyes viszony valamennyi szerzőnkkel, és ennek ez nagyon jó érzés. Tehát, hogy egyszerre vagyok zeneszerző, egyszerre vagyok Kotta kiadó, és ez azért is jó, mert így látom mind a két oldalnak az érdekeit, a bajait, problémáit. Az első Kocsár Miklós volt, az meg úgy történt, hogy mind a ketten felkérést kaptunk egy kórusműre szombathelyi kórus számára, Sopronban volt a bemutató, tanár úr akkor már nem nagyon szeretett vezetni, és megkérdezte, hogy megyek-e, mondtam, hogy megyek, mondta, hogy jöhetne-e velem, mondtam, hogy természetesen szívesen viszem autóval, és tulajdonképpen az autóban, ahogy beszélgettünk, említettem meg neki, hogy ez a tervem, ő mögött mondott egy-két föltett kérdéseket, mondott gondolatokat, ötleteket, és végül azt mondta, hogy oké, ad néhány művet, próbáljuk ki, hogy működik a dolog. És aztán ez a dolog kitartott egészen haláláig, tehát ő folyamatosan adta az újabb és újabb műveket, vagy olyat, ami régóta a fiókban volt, és még átírta, dolgozott rajta. A dalait is kiadtuk, tehát kialakult egy ilyen nagyon szoros munkakapcsolat, én nagyon sok időt töltöttem nála. Régi vágy volt, hogy operát írjak. Hát kettő is van. Az egyik az úgy jött, az első az Ágyíros Királyfi, az egy mese opera, de attól még opera, mert ugyanúgy szimfonikus zenekar játszik benne, és ugyanúgy énekelnek, az egy úgynevezett zárt számos opera, bejönnek, énekelnek, meghajolnak, kimennek. Először is bevontuk a szereplők kiválasztásába is, tehát megmutattuk, hogy kikre gondolunk az egyes szerepekben, ő hozzászólt, mondjuk úgy, hogy általában el is fogadta a szereplőket. Olyan is volt, hogy apró módosítást tett a szereplőnk, a kiválasztott szereplőnk kedvéért. Tehát picit átírta az illető személyére, hangi adottságaira alkalmazta a szólamot. A rendező személyét ő választotta, tehát Slanger András, aki már a mű megírásában is közelműködött, ő volt a rendezője. És
Ez volt az egy első opera munka, nagyon 42-szer ment ott el a Stelt-házzal, ami operában nagyon nagy szám. Lett egy emészhető történet, hogy gyerekek boldogok voltak, szülők szerették, siker volt, mindig Stelt-ház volt. Nagyon vicces előadás volt, és a gyerekek szeretik a poénokat, tehát hangos üdvrivalgás is volt bizonyos pontokon, tehát egyértelműen nagyon pozitív volt a fogadtatás, és több mint 14 ezer gyerek látta. László Boldizsár, hogy neki, ő megszerezte a Tóthék operásításának a jogát. Arra nagyon büszke voltam, mert olyat még nem láttam, hogy ültek az emberek az operába, és szólt az opera, és nevettek. Tehát, hogy, hogy sikerült a Tóthéknak, az opera egy nagyon látszólag komoly műfaj, de sikerült egy operán belül átadni a darab humorát. Rendkívül szórakoztató munka volt, én nagyon sokat nevettem már a szövegkönyvnél is, és nagyon jól éreztem magam közben. És azt gondolom, egyébként a színpadra állítás is jól sikerült, Kár Csaba dolgozott vele, és ez volt az Eiffel csarnoknak az első tulajdonképpen opera előadása. Mitológia, mítosz, vallás, ez engem gyerekkorom óta érdekelt. A hiedelemvilágok, a regék, a mondák, a mesék. Tehát ez része az én kultúrámnak, része az én gondolkodásomnak, és hogyha olyan témát találok, ami éppen passzol ahhoz a gondolkodáshoz, amiben abban a korban, életkorban, stb. Vagyok, akkor ebből megpróbálok valami művet írni, bízva abból, hogy ez másokat is érdekel. Miközben nagyon autentikus művész, közben pedig nagyon alkalmazkodott. Tehát ha azt mondom, hogy jó, de ide kéne még egy verszak, jó, de itt legyen még 8 ütem közzene, jó, de nekem át kell díszíteni a szám végén, és a következő jelent motivuma jelenjen meg ide. Én azt mondom neki, hogy arra gondoltam, hogy a pokolban az ördögök klasszikus zenére rumbát táncoljanak, akkor a Péter ír egy klasszikus, szimfonikus rumbát. Hát azt gondolom, hogy a világ úgy teljes, hogy ezek együtt vannak, az irodalom, a képzőművészet, a zene, egy jó színpadi előadás, ezek mind olyan inspiráló erők, amiket az ember megpróbál földolgozni, és aztán nyilván én máshoz nem értek, csak a hangokhoz többé-kevésbé, és megpróbálok a magam módján reflektálni ezekre. Amikor az ember elkezd kórusművet írni, akkor ugye a szövegválasztás az egyik legfontosabb kérdés. Annyira fontos volt számomra, hogy aztán a habilitációs előadásomnak is ez lett a témája. Nagyon régóta foglalkoztatott, hogy miért írunk mi szöveges műveket, ezek személyes művek, tehát egyes szám első személybe beszéljen-e a zeneszerző, vagy pedig egy kollektív én, ami szólaljon meg ezekben a művekben. A 20. századi
költészet nagyon kétarcú dolog, mert vagy nagyon jó versek születnek, amiket nem érdemes megzenésíteni, hiszen annál sokkal többet érnek a maguk mi voltával, vagy kevésbé jók, azokat meg azért nem érdemes megzenésíteni. Nagyon nehéz eltalálni azt az arany középutat, hogy a szöveg és a zene együtt az több legyen, mint külön a zene, vagy külön a szöveg. A népzene pedig pontosan azért érdekelt, amit a mitológiák, a mitoszok világot találtam benne, egy olyan vonulatot, ami arra gondoltam, hogy kiaknázatlan még. Mi a legjobb egy ilyen koncerttel, amikor jössz visszafelé, tehát kimész meghajolni, az még szörnyű, mert akkor mindenki téged néz, vagy azt gondolod, akkor azon jár az agyad, hogy oké, de akkor az a lépcső, ott elférek-e majd, és nem fogok-e a második hegedűs kottapultjába elesni, hogy van-e annyi taps, hogy kiérek, ilyeneken izgul az ember, akkor meghajolva, akkor az oké, és akkor jössz vissza, az jó, akkor már megnyugodtál, hogy megvolt minden, lement a darab, volt sikerülés. Szőnyi Erzsébet, akit én néhány találkozáson kívül nem ismertem egyébként szorosabban. Édesapámat tanította, és nagyon kedvelte, és valahányszor összefutottunk, mindig érdeklődött, hogy hogy van. Kedves hölgy volt, aztán együtt zsűriztünk egyszer valahol, mindenki rettegett tőle, mert hát azért Szőnyi Erzsébet az a Szőnyi Erzsébet, az nem akármi, de valahogy mi de nagyon jóba lettünk, de ilyen, tényleg ilyen, ha szabad ilyet mondani, ha a nagymamám lett volna. És szeretett engem. Nem jártunk így össze, vagy ilyesmi, szó sincs róla. Egyszer fölhívott, hogy van néhány kórus, mivel érdekel el, mint kiadó, akkor voltam nála, megittuk az áldomást, pálinkáztunk. Ez nekem annyira... Hát azért gondolj bele, mégiscsak a Szőnyi Erzsébettel iszol pálinkát annak örömére, hogy kiadod egy kórusművét, azért ez fura pillanat volt. Hiszek abban, hogy a művészet az közvetítés ég és föld között, független attól, hogy ki miben hisz, milyen égben, milyen földben. És hát ő abszolút ez volt, tehát egy igazi közvetítő volt, de tényleg. És azt gondolom, hogy azért nincsenek olyan nagyon sokan, akik erre képesek, és ő ezt nagyon tudta.
minden díjjal ugyanaz ember, hogy egészen addig, amíg meg nem kapja, addig úgy gondol rá, hogy nem fontos az életébe, és amikor fölhívják telefonon, vagy értesítik e-mailen, akkor persze megelönti a boldogság, és azt mondja, hogy na igen, hát csak észrevettek engem is végre. Természetesen ettől nem lettem jobb zeneszerző, jobb tanár és jobb ember, de egy nagyon jó érzés valamilyen módon visszaigazolva látni a eddigi tevékenységemet. Mindenképpen öröm. A két jó barátommal együtt, ami egy különlegesség, azt gondolom, hogy a Szegedi Tudományi Egyetem Bartók Béla Művészeti Karáról három oktató kap állami kitüntetést egy alkalommal, azt gondolom, hogy ez önmagában is egy Guinness rekord. Péter érdemes művész címet kapott, én ugye kiváló művészt, és az egyetemnek az új dékánja, illetve a Karunnak az új dékánja, dr. Nátyi Robert, pedig lovagkereszt kitüntetést kapott. Tehát ez szinte csoda, hogy egy ilyen kis karról hárman ilyen magas kitüntetést kaptak egyszerre. Szerintem szükség van a szépre, a világunk annyira ronda időnként, hogy érdemes egy kicsit elmerülni abban, hogy egy érzéki szépséget okozzon egy zene. Nem mindig erre vágyunk, tehát az ember néha hallgat olyan zenéket is, amik az élet csúnyaságát vagy a világ csúnyaságát mutatják be, de fontos, hogy mindig ott legyen mellette a feloldás, hogy igen, van értelme. Ezért hallgatunk Bachot, legalábbis mostanában én nagyon sokat, mert ott a világ univerzitása mutatkozik meg minden pillanatban. Neki nincs szüksége arra, hogy csúnya zenéket írjon, ő meg képes megmutatni a polifóniában azt a teljességet, amiért érdemes élni. Nagyon-nagyon szerettünk a műveivel dolgozni. Nyilván ennek vannak olyan alap tulajdonságai a Tóth Péter műveknek, amik miatt a kórus szívesen énekli. Nehézségi foka a gyerekek életkorához nagyon pontosan illeszkedik, a hangterjedelme pont kényelmes. Ezek azt gondolom ilyen zeneszerzői alapvetések. De ami talán nekünk a legfontosabb, hogy ezek a művek szépek. Ezekben a művekben el lehet olvadni, együtt tudunk lélegezni a zenével. A szöveg és a zene viszonya az azt gondolom, hogy egészen példaértékű, és ezért tudunk hozzá ilyen nagyon kapcsolatni, és ezért énekeljük ilyen szívesen a műveit. A zeneszerzés tanítás tanulásnak egyik sarkalatos pontja a stílusgyakorlatok írása. És mindig fölmerül a kérdés, hogy mi szükség van arra, hogy Haydn menüetteket vagy Beethoven szonátákat utánzó műveket írjunk, hiszen senki sem fog jobbat írni Haydnnál, Beethovennél, vagy jobb fúgát, mint Bach, vagy jobb Palestrina stílusgyakorlatot, ellenpontot. És a válasz pedig az, hogy ezek a kötelező gyakorlatok, ezek részben formálást tanítanak nekünk, hogy hogyan kell bánni a formákkal, és ezeket aztán hogyan tudjuk alkalmazni a saját műveinkben. A Palestrina ellenpont pedig arra tanít meg, hogy felelősséggel tartozunk minden hang iránt. Zenészként ezzel abszolút egyetértek. Máshogy nem is lehetne csinálni, azt hiszem, mert az a tökéletességre való törekvés, ha nyilván nem is fogjuk elérni, ez mindenképp ott kell legyen minden gyakorlásban igazából, és aztán természetesen a koncerteken is. Az emberi személyiség jegyek jelennek meg a zenével kapcsolatos munkásságában is. Tehát az egyes hangokkal kapcsolatban ugyanúgy felelősséget érez, mint a tanítványokkal kapcsolatban, vagy mint a karnak a épületével kapcsolatban. Ha ezt tovább visszük, akkor ugyanilyen felelősséggel tanítjuk minden egyes hangot, és a gyerekeket ugyanígy minden egyes hang fontosságára, ha fel tudjuk hívni, akkor azt gondolom az életről és a művészetről fontos dolgot tanítunk nekik. Mai, és azt lehet mondani, hogy az utóbbi évtizedek zenei termésében nem túl gyakori az, hogy valaki egyetemen fölvállalja azt, hogy saját maga által kigondolt zenét leírja, és azt gondolja, hogy ennek így kell hangzania. És nem akar, nem kíván megfelelni mindenféle trendeknek, és nem kíván olyan fajta dolgokat kitalálni, csak azért, mert hát azt még más nem írta le, ami egyébként igazából nem jó érzés befogadni, hanem egyértelmű zene, ahol középpontba kerül az előadó. Fontos az, hogy a hallgató is épüljön abból, kapjon tartalmat, érjen, és egy olyanfajta plusz történjen meg, ami valójában a zenének a feladata. Kovács Dénest szeretném idézni, akihez egyszer bement egy növendék, és mondta, hogy tanár úr, hoztam a Brahms hegedűversenyt, és kívülről, azt mondja, ne kívülről játsza, belülről. Na most a Péteren és a muzsika az innen bentről jön.
Semmi külsőség nincs benne. Mögöttem rág és támogat mindenben. És ahogy mondani szoktuk, minden sikeres férfi mögött egy nő áll, fejlesztő pedagógus, úgyhogy szerintem nagyon szép az ő pályája is, már úgy értem, amivel foglalkozik, és egy nagyon szabad dologgal foglalkozik, mert bejön egy az egyben van egy gyerekkel egy órán keresztül, és próbálja a tanulási problémáit megoldani, és szerintem ez a legszebb dolog. Mind a két fiam tanult zenét, előbb a nagy zongorázni, aztán ő nem akart zenész lenni egy idő után, azt mondta, hogy ő már tud annyit zongorából, hogy neki most már így akkor így vége. Mai napig odaül a zongorához és improvizál, ír magának főleg ilyen könnyű zenei dolgokat, abban nagyon ügyes, de nem izgatja ennél jobban a téma. Elkezdett repülni ilyen szimulátorokkal, és láttuk, hogy ez így hosszabb történet, nem fogja így abba hagyni. És láttam rajta, hogy őt ez úgy komolyan érdekli a repülés. Emiatt is tanult, nem nagyon jól angolul, mert ott ugye angolul kommunikálnak. És amikor már megszerezte, kb. Egy év alatt megszerezte az engedélyt, hogy egyedül is repülhetett kisgéppel, akkor mondtam, hogy oké, de akkor én megveszek egy fényképezőgépet, mert kamaszkoromban még szerettem fotózni, aztán ugye már új világ van, digitális világ, és akkor viszont menjünk együtt, ő sem unatkozik, hogyha velem van, én meg fotózok közben, pocsék képek, de arra jó, hogy volt, hogy egyrészt együtt vagyunk, másrészt meg kicsit én is elkezdtem a fotózással újra foglalkozni. Kicsi az ő hegedű művész lesz, most már nagyon úgy néz ki, ugye zeneakadémiára jár, sok sikere van, sok koncertje, és mondjuk arra büszke vagyok, hogy amikor a junior prima díjat átvette, és ott volt egy fogadás utána, nagyon sok olyan volt kollégám, vagy zeneakadémia tanár, akit régóta ismerek, nem értette, hogy miért ölelgetek én egy 20 éves fiatalember, mert ők nem tudták, hogy ő az én fiam, tehát, és az jó volt. Így, ez teljesen rendben van így. Fiatal koromban még zenei kritikákat is írt, és ezért hétvégente minden reggel különböző DVD-s videófelvételeket hallgatott, főleg operákról, amiben én becsatlakoztam, mint hallgató, nyilván akkoriban még nem igazán értve a zenét, az operát, de élveztem, és egy ilyen természetes része volt az akkori életnek. Egyik nagy kedvencem a Bartók hegedű versenye, ami nekem szintén, és én mint fiatal hegedűs, hát persze a darabot nem tudtam eljátszani, közelébe se voltam, de ő ennek a zenekari bevezetőjét zongorán el tudta játszani, és ezt együtt battoltuk át, ez hatalmas élmény volt.
mindig különleges érzés családon belül lévő szerzőnek a darabját játszani, ilyen esetben édesapámnak. Hát az a világ legjobb érzése természetesen. Egyrészt, mert jó látni, hogy ő viszonyul az én műveimhez, másrészt megörültem neki, hogy sikere volt, mert neki is egyfajta visszaigazolás, nyilván a közönség sikere. Egy előadó művész ebből él, abból a 3 perc tapsból, ami egy fél év munkája után jut neki, és az nagyon fontos, hogy visszaigazolva lássa a munkát. Ráadásul tényleg jól is sikerült maga az előadása, mindenfajta körülmények, leginkább a hideg ellenére, ami egy zongoristát, hegedűs nagyon meg tud viselni, hogyha ujjai elkezdenek fázni, és lassabban mozognak, mint ahogy ő szereti. De hát nagyon jó érzés volt nézni, hallgatni, és megint az az érzés volt, ami akkor szokott előnteni, amikor profikkal dolgozik az ember, hogy nem kell izgulnom azon, hogy le tudják-e játszani. Csak azon izgulok, hogy még jobb legyen, mint ahogy én elképzelem.